Bence, te tudod a menetrendet. Igen, én azt hiszem... már a nézőknek, hogy... Sziasztok! Ez itt a Pannon Portja harmadik napja. Itt vagyunk a Káli medencénél, Dörgicsén, és innen haladunk Pacsára, ami egy olyan másfél órás útra van tőlünk. Gyere, több lesz az, mint másfél. Miért? Mert megnéztem. Több lesz az, mint másfél, mert meg kell állnunk útközben dohányboltba, élelmiszerüzletbe és különböző helyeken. De menjünk mindenképpen tovább Pacsá felé, ahol Páncél Peti vár minket, mennyire szép név ez? Páncél Peti. Páncél Peti, a nagy macska mentő vár minket, hoztunk egy csomó macskakaját is neki Ájcsiba. Igen. Hát és egy meglepetés szerkezet, ami még nem megy, de remélhetőleg működni fog. Azért megyünk oda. Doki már felkészül. Fel. Teljesen fel vagyok készülve, csak induljunk már, mert időt nem tudok gyártani. Jó is, hogy mondod, az úti fröccsömet bekeverem. Laci, úti fröccsöt nem bekeverhetek? Nem, hát van Petink. Nem kell, jaj, jó. Kell, hát Laci, az elveszett gyermeket, azt elmondjátok, hogy mi az? Szóval az történt, hogy tegnap, nem is, hogy veszteség, minket nem ért veszteség. Péter éjszakára diszidált a buszból. Mondjuk el szót, vendégház. Vendégházba ment, a gazdagékhoz vendégházba, kényelembe, becsicskult magyarán. 26 évesen így becsicskult, nem aludt velünk, úgyhogy ebből kifolyólag nyilván tudja ő is, hogy vétkezett. Retorziók vannak? Nem, hát nem hagyjuk el azt a közösséget, amelyikhez tartozunk, amelyik etet, amelyik ruház, amelyik ágyat ad, amelyik takarít utánunk. És hoztunk magunkkal, mi az, ami kimutatja, ugye, hogyan válik el a szaramájtól. Ez itt egy lakmuszbusz. Igen. Megmutatja, hogy ki a férfi. Na mindegy, Petit kivetette magából éjszakára, ezért lett Petra, úgyhogy most 24 órán keresztül a csicskánk lesz cserébe, és akkor talán visszafogadjuk a kevelünkre. Igen, és akkor majd az, hogy csincsilla, csicskacsilla. Nagyon megsértődtünk ezen. Alig tudtunk elaludni fél 26 évesen így elhagyni, egyszerűen csak azért, mert fingunk. Meg azért, mert elraktuk furnér állatokkal éjjel, meg buborék. Azt mondta, hogy fáj a dereka. Na ehhez képest rosszabbul lett a vendégházam mindig, úgyhogy ez egy ilyen... Egyébként be akart jönni még este hozzánk, de hát sajnos az újlenyomat már nem működött. Bréko, indulás, bréko. Szétesett a csapat. Mennyi az idő? Vissza van minden. 10 óra 28. És mikor kellett volna indulnunk? 9-kor pont. Meg vagyunk csúszva. Ki az oka? Mindenki, csak én nem. Több helyeken Norbert. Add ide, légy szíves. Ezt hallgattam Hajdúszoboszlón gyerekkoromban. Kovács Pétert kérik a hangos bevándorlóhoz. Kovács Pétert várják szülei a hangos bevándorlónál. Kovács Pétert várják szülei a hangos bevándorlónál. Itt van. Ma Petra a Péter, ugye tudjátok? Használni akarjátok nekünket fizetni. Hallgattam csendben. Akkor tegyünk a jogunkat. Ez most nem konkrétan rágondoltam. Köszönjük el, srácok, a tipli. Hajdúszoboszlón mindig ez volt. Nagyon szépen köszönünk minden. Nem így kell, hanem megkeresünk a professzor. A professzor most ment el.
Megérkeztünk Pacsára, Páncél Péterhez. Itt a fészerben el van dugva egy érdekes autó. Nem itt van? És már elsüllyedtek a buszaink. Ja, most első körben a buszainkat Ne hallgassunk a Zsolti féle negativizmusra, mert ez holnapra kiszárad. A buszok innen kijönnek. A Páncél Petinek ez a vendégháza, ott van a Vardunk. Itt át lehet menni a kiskapun keresztül. Ez egy 4 ütemű kombi Warburg, amit hát Laci nagyon szeretett volna, úgyhogy hát nem egész 24 órán kell rendelkezésre arra, hogy az 5 éve mozdulatlan, karburátortálptörött, mindenféle problémával küzdő Warburgot lábra állítsuk, és az innentől kezdve elkísér minket egészen Tamterará, Csirkés Tóniékig, Polgárig, az körülbelül 1000 km, ahol a Laci becseréli a 4 ütemű kombi Warburgot egy 2 ütemű limuzinra. Úgyhogy itt vagyunk most a Páncél Petieknek a vendégháza melletti udvaron. Nyilván neki puha, ez a vendégházba alszik, aki kemény, az meg a lakóbuszba. Ez rád is vonatkozik, G. Látszik, itt a kocsi. Gyere, nézd meg, itt a Verda. Hiszen ez egy Warburg. Peter fucking Attenborough. Cseresznyevirágzás Japánban. Ennyi? Ez a kép címe. Ez a Laci kocsija. Az a szerencse, hogy csapatunkban képviselteti magát az abszolút negativizmus, meg az abszolút pozitivizmus, úgyhogy valahogy középen találkozunk. Nem lesz ezzel baj. Kész, ennyi. Én főzöm a tikka masszalát magunknak. Szerintem csak egyszerűen lelevegősülök meg. Fék az ló. Kinyitjuk a legtávolabb részét, ezt pumpálunk. Ez nem rossz ez az autó. Egyáltalán. Ez néhány embernek a buszánál jobban fog menni. Téged szivatnak, Laci. Szerintem... Nem hallottam, mit mondtál? Éjjel szerintem ide van. Na, srácok. Öltözzünk. Öltözzünk át, hozzunk szerszámot. Jó. Kiosztjuk a feladatokat. Így, ez nagyon fontos. Az elején osszuk ki a feladatokat. Nem lehet vele elindulni. Én irányítok. Zajszigetelés. Jó, nem akarom. Kész. Beszélés. Megyünk. Nem kell ne haragudj. Nincs zajszigetelés, enélkül nem lehet menni. Nézzétek, ezek a finomságok. 1, 2, 3, 4. Be volt számozva. Te kis malac, hová mégy? Bizonyám. Na, csináljuk gyerekek. Na. Ezt nézd, Peti. Páncél Peti egészségére, illetve a Verbungra. Ez a Pfizer? Ez a Pfizer. Ez, az. Nézd Peti, király vakcina. Hát akkor csincsink. Az. Itt vagyunk Pacsán, és gondolom titeket is érdekel, hogy miért ülök egy 4 ütemű Warburg motorterében, és ki van itt mellettem. Sziasztok! Az történt, hogy kaptunk egy felajánlást, ami ritkán történik meg az emberrel az életben, hogy egy ajándék Warburg. Ezt, ha így fölírjátok és időnként kimondjátok magatoknak, hogy egy ajándék Warburg, a kevés emberben mozdít meg valamit, de bennünk elég sok mindent, ezért vagyunk itt, és ezért forgatunk. Előhoztuk a fészerből ezt a Warburgot, ami elég régóta ott áll, ezt mi megkaptuk, és közben kitaláltuk, hogy na jó, én találtam ki, ez lesz a lányom első autója. Azt láttam, hogy semennyi hűtővíz nincs benne, sem a kiegyenlítő tartályban. Itt volt egy laza bilincs, ezt meghúztam, és a termosztátház szintúgy meg van lazítva. Én azt gondolom, hogy ebből leengedték a fagyálót, hogy ne fagyjon bele, vagy akármi. Lehet, hogy csak víz volt benne, hogy ne fagyjon bele. Ez az első probléma, mármint azt megjavítjuk. Ezt megnézem, milyen tömítés van alatta. Ha még a ógyűrű valamennyire bírja, akkor ezt így, ahogy van, visszaszerelem. Termosztát nem kell. Tudjátok, mint a fényezett lökhárító, meg a Duster tesztben. Nem kell. Megnézem, hogy itt hogy tömít. Nagyon régen szereltem ezt a Volkswagen motort, mert ugye ez egy Volkswagen motor, IFA felirat ellenére.
Igen, ez a tömítés, ez még tökéletesen használható, és benne a termosztát is, annak is megvan a tömítése. Úgyhogy itt más dolgunk nincs, csak ezt összeszerelni, meghúzni, és nem tudom, visszarakom azért. És akkor a hűtővízrendszer talán tömített, fel fogjuk tölteni, hoztunk fagyálót, hogy ne úgy csináljuk, mint aki fogalmatlan. És hajrá! Ugye akkumulátort is hoztunk, de a leglényegesebb, hogy, amit már rögtön az első felmérésnél észrevettünk, hogy a fék az beesik, tehát az totál levegős, viszont van fékfolyadék a tartályban. Kicsit abban bízunk, hogy egyszerűen csak az állásnál a karmantyúk átengedtek, ezt meg fogjuk nézni. Próbáltam valakit elküldeni fékfolyadékért, mert van egy autósbolt a közelbe, de ezek ott csak röhögtek, csak poénkodtak. Kicsit magamra maradtam ezzel a problémával, azt kell, hogy mondjam, de nagyjából erre számítottam útközben. Szaletli alattán a 4 ütemű Warburg, 8-an körül állták, mégsem indul. Jaj, mi lesz most? Letilt a YouTube! Letilt a YouTube. Leszarom, csak innen tovább jussunk. Most épp azt csináljuk, hogy kiderült, hogy mindent hoztunk a Warburghoz, amit kuplunghibásnak gondoltunk eddig. Szerintem a kuplung az kiemel, legalábbis ellenállás van rajta, a bovden mozgat, bovden nem kell. Az biztos, hogyha a kuplungnak baja van, akkor le kell szedni a váltót, mert belül van a probléma. Hát azt majd meglátjuk. Van 2 szerelőbakom. Hát mindegy, majd van két rendes emelőnk is, meg mindenféle dolgaink vannak. De amit nem hoztunk, pedig tudtuk, azt biztosan tudtuk, hogy fék nincs rajta. Na mi az, amit az ember visz, hogyha nincs fék egy autón, és így beesik a pedál? Fékfolyadék. Tehát most az van, hogy ahogy megjöttünk, rögtön kaptunk pálinkát, rögtön kaptunk ebédet, mindent, ezért egy csomóan már ott egy kicsit már úgy az estére pihenik ki magukat. És hát mi ketten eljöttünk Petivel, aki itt van mögöttem a kamera mögött, tehát az az ember ott körben, és eljöttünk egy 600 méterre levő autósbolthoz, hogy hát ha lesz fékfolyadék. Azért egy autósboltban illene lennie, nem? Na, ezt csináljuk, és itt vagyunk Pacsán, nagyon szép az idő, igazából jól érezzük magunkat. Majd a Göbi szerel meg a Pere. Én nem hoztam szerelőruhát, azt mondták, hogy ne hozzak, tehát hozok fékfolyadékot. Aztán veszek 2, mert hát ahogy elfolyatjuk. Itt van, amire szükség van, gyerekek. Glikoszám fékfolyadék DOT 3 Warburgba kell. Gondolkoztam rajta, hogy vegyek-e DOT 4-es, de hát minek? Tehát tök fölösleges. Ezzel is elmegy majd a pacsai kis autósboltban. Találtunk valamit a fékfolyadékon kívül. Az lesz az. Ez szokott elrepedni? Elreped a gumi és forságőrcét. Azt a mindenit. Karburátor, talp. Mindjárt felhívjuk azért a Göbit, és megkérdezzük. Csak a komfort fejezd be, akkor... Tehát ez a karburátor talp itt, és hogyha jó, akkor megvesszük, mert itt van 4 ütemű Warburgé, csak azért mondom. Ha valakinek hiányzik, lehet, hogy van ott még a készlete Pacsán. Kell vele olajat cserélni? Nem ér bele a nívópálca, hogy... De... Rövid akkor a nívópálca. Rövid, hosszabb pálcát kell szerezni. Ami a lényeg az, hogy direkt engedték le belőle a hűtővizet, mert több helyen találtam laza csavart. Én kivettem a termosztátot, mert most egy ilyen emergency hazafuvarozásra nincs szükség, úgyse lesz sok hidegindítás, csak úgyhogy hogy nehogy az, hogy forralja a vizet, vagy valami, a termosztát az most nem kell. A bilincseket meghúztam, termosztátházat visszaszereltem, tehát lehetett látni, hogy direkt leengedték belőle a hűtőfolyadékot, ami tök jó, mert bízunk benne, hogy nem lyukas. A kuplung szerkezet az kiemel, lehet érezni, tehát azzal most egyenlőre nem foglalkoznék. A másik probléma pedig az, hogy a fék az beesik. Tehát
Semmit. Azért, mert nincsen folyadék benne? Van benne folyadék, én szerintem átengedett a karmantyú. Ha megnyitjuk a légtelenítő csavarokat, meglátjuk, hogy a főhenger milyen állapotban van. Ez kicsit ilyen kétesélyes a dolog, mert hogyha nem bírjuk a féket lelégteleníteni, akkor ugye bajba vagyunk. Amúgy a fékcsövek jó állapotúnak tűnnek, azokat már megnéztem, azzal nincs különösebb gond, a fék légtelenítés az kérdés. Először itt a fő elosztónál kezdjük, ahol a nyomáskapcsoló van. Ha itt kipumpál, tehát pumpál ki folyadékot, akkor azt gondolom, hogy túl nagy baj nem lehet, mert akkor valamennyire a főhenger működik. És hát nyilván a munkahengerek, tehát a féknyergeknél, azt hiszem ez hátul dobos elő tárcsás, még ezt. Tehát ott még lehet probléma, de én abba bízom, hogy jó lesz. Akkor egyelőre nem állunk annyira rosszul. Kevés információnk van, de ami van, az biztató. Igen, csapataink harcban állnak. Nem tudom, szerintem járni fog a motor, az biztos, a fék a kérdés. Akkumulátort teszünk bele. Mindig úgy van, hogy a fekete a pozitív, a piros a negatív. Ezt jól megtanultuk. A rögzítés az nem az erőssége itt ennek a modellnek, ugye itt kellene, hogy legyen egy pánt, de nincs. Gyerekek, hoztunk valamit. Változó. Egyrészt. Ja, nagyon jó. Ilyet is, olyat is. Másrészt. Várjál, itt vannak ezek. Talptömítés. Honnan? Volt a boltba? A pacsai kisboltból, baszki. Nem áll. Próbáltalak hívni, hogy ez kell-e. Hát a telefonon nem fizettük még ki, odaadták, és hogyha jó, akkor fogjuk használni. Ilyen boldognak régen láttam. És nézd meg még mit hoztam. Ennyi volt a polcon. Már vesztettek. Igen, Göbi már nem kommunikációképes. Éppen kalkulátorozik, hagyja. Figyelj. Kizárt minket. Figyelj, holnap kell visszavinnünk, hogyha nem jó. Csak ne törjük el. Szerintem jó. Ez baszki jó. Valami távtartó kell még, de majd azt eszkábálunk. Urai vagyunk a helyzetnek. Nézd, mit hoztam még. A légfrissítő. Légfrissítőt a Injection and Carburetor Cleaner. Carburetor. Nem jön már ki. Hogy kell mondani? Már nincs hajtógáz. Hogy kell nem kimondani? mondtam jól, direkt. Carburetor Cleaner. Carburetor. Na, szóval. Ezt ingyen megkaptuk, de lehet, hogy ki kell szúrni, hogy rálocsoljuk, de ez kurvára. Fágyos, kérdezd meg a férjedet, hogy mi az, ami a kezében. Benzinünk van-e? Nem az a lényeg. Carburetor Cleaner. Carburetor Cleaner. Prima. Nagyon jó. Már nincsen semmi baj. Figyeljetek. Az előzetes szövegem ellenére elégedett vagyok velük. Egész jó. Benzinünk van? Nincs benzinünk? Mondtam, hogy másfél-két óra azt röfög a motor. Kihoztuk a fényre, azt már tudjuk, hogy nincs rajta fék, azt tudjuk, hogy az akkumulátor nem forgatja át még a motort, és ha elfordítjuk a gyújtáskulcsot, akkor ennek semmiféle visszajelzése nincs a műszerfalon, úgyhogy lesz méregetés. Addig a csík megnézi, hogy miért veszik le a szívó csövet? Egyrészt mert le kell vennünk majd a karbit, mert repett a talpa, és úgy te nem mész te sehova több 100 kilométereket, mert az pokoli lesz. Nem lehet epoxival kiönteni. Meg szilóval. A másik pedig, hogy bele tudjunk fújni, ugye? De hát nem kell belefújni, hidegindítózni akarnak egy ilyen hang, és lerepül a hengerfej. Tanítható olajfolt a mamának. Wow. De engedd vissza rendesen a pedált. Jó. Jó, most a következő. Vagy másik kör. És egy utállat mehet. Egyedül jó, mehet. Egyedül vagyok, mert utállak.
Most pumpáld? Várjál! Azt nem tudom, hogy tudod, de hogy nálam élettani dadogás lép föl, ha hangszeres zenészt hallok gyakorolni. Odébb kell ülnöm majd. Nem, szerintem te gyakoroljál máshol, mert ez itt izé van. De a csík, most tudom, hogy Nagasakira dobták az atombombát. Az enolagei hangja még hallatszik a távolban. Ez így pontos. Meg nem a táborok dörzsöli a tenyerét, midőn a Warburg romjai fölött a zuglói Maharaja görgyedezik. Így. Én ezt túlélem. Átvisszük. Így megemeljük két oldalról is. Figyelj, ha én nem lennék, ez nincs. Erre gondolj. Jó, rendben van. Még egyelőre nem zenész, de majd zenész, akkor lehet, hogy a gitár kikerül a kezedből és a fejeden landol. Figyelj, húrokat rá lehet tekerni a nyakára. Nem, az durva, nem. Egyszerűen csak leül. Szemben van a rendőrség, feljelentelek. Végre, na itt kezdődik a történet. Átmegyek és feljelentek. Na végre, ezt várom. De várj meg, ameddig mind a 3 példát aláírja. Aztán. Nagy az arcuk, meg, de a földön feküdnének a sárba, érted? Hallod, fakarddal. Én értem, hogy rocklegendák születnek. Anuluk fogolyok, hozott mamának fogolyok fakarddal. Lehet, hogy rocklegendák születnek, de most itt egy Forma 1-es csapat. Borzasztó a katasztrófa. Kettő együtt nem megy. Figyelj, ez azért. Ne törd, meg a húromat elszakítja. Itt Pácsán nehéz húrboltot találni. Biztos. Le. Nem. MKB Euroleasing, a fejlődés motorja. A műsor támogatója az Axia Kft. Mezőgazdasági és építőipari szolgáltatások szívvel, lélekkel. Műsorunk támogatója a prémium flotta kezelő Eurofleet Zrt. Mi mozgásban tartjuk flottáját, mindig, mindenkor. A Speedzone egészségügyi szolgáltató partnere a Hanga Medical. A műsor támogatója az olajshop.hu. Már Debrecenben is a Diószegi úton. Pumpa. Innen látszik, hogy spicc. Pumpa. Na, az előző 10-es kulcs is így tűnt el. Megy a 10-es kulcs. Megy a 10-es. Megy a 10-es kan is. Kinyomtam. Ugye a bíróságon azt méltányolják, hogy jogos felindultságból valakit pofán b***ok. Mi ezt együtt üljük le. Pumpa. Jó. Látom, hogy megint én leszek a kimagas. Pumpa. Nyomd. Ez már jó lesz. Rúgom, ez a hátsó szárny, ez mekkora leszorító erőt termel? Itt a leszorító erő. Szerintem Göbi, ez 8-as. Ez valószínűleg egy az egyben, mint a Star Wars-ban. De nem olyan? Jönnek a Wookiee. Jött valami alul kis fék. Jó, pumpa. Mondtam, hogy csak a végén is Idáig azon küzdöttünk a Göbivel, hogy legyen valamiféle fékhatás, de úgy néz ki, hogy hiába pumpálunk, hiába nyitunk ki bármit, a fékolaj tartályból nem jut le a főfékhengerig sem az olaj, úgyhogy a gyengébb és a lazább utat választjuk, megkérdezzük a boltban, hogy van-e főfékhenger eladó. Újra eljöttünk a boltba, a Warburg főhengerért, ami nem lesz szerintem, de hogyha lehet, akkor legalább karmantyút veszünk, mert legalább egy kört kéne csinálnunk erre a dögre, hogy meg tudjon állni vele a Laci. Ezért vannak helyzetek az úton. Hát visszajöttünk a pacsai autósboltba, és most nézzük, hogy van-e. Warburg főfékhenger, kész, két körös. Csoda! Oda néz. Oda néz. Szerintem 2 körös, mert ott van a cinke pontosan. Szerintem. Mindegy, rajta maradhat, senkit nem zavar. Tessék. Jó? Nagyon drága lesz, 290. Azt a mindenit, 290 font, és vennék még 10-es benzincsevet. Hát alul, ahogy összeköti, ahogy a tartálytól lejön a... 1 métert vennék, jó? Az jó lesz. 10-es. Az van. 8-asunk van? Ezek az fontos dolgok mindig milyen olcsóak. 200 forint.
az a csoda, hogy van öregem, tehát ilyen alkatrészt azért úgy nem találsz minden második bokorban. Igazság. Csak nem tudunk oda menni a jogdíjas gitár mellé. 10-es fékcső. Benzincső. Ne! Ugye? Nem biztos, hogy segít, mert tudod, hogy a szar a főhenger, akkor lehet, hogy rozsdás is. Hát de felhegesztjük, aztán kimunkáljuk. Fél lépcsővel előrébb vagyunk. Ne! Na, egy csomagja volt az öregnek, egy ekkora ládában, hogy mondod. 290 forint. Te jó Isten! Közelébe elmutassam? Na, hogy álltok? Azt látom. Jó, Hé, Zsolti! Fejezd el, a YouTube kidobja! Kezedben a karmancsó nélkül hova mész? Jó. Szögelj tovább még! Láttad? Megint a Zsolti! Kezedben a Warburgalbot hova mész? Nem használjuk el Jó, még? nyom! Nem használjuk el még ma? Mehet! Nehéz a munka, Bence? Nem, élvezem. Egy jó fröccs segít. Ez olyan, mint amikor régen jártam dobolni, ott is kellett lábmunkázni, úgyhogy ez most ugyanaz. Oké. Van fék. Kinyissam a kaput? Gyere! Van fék. Na gurulj! Van fék. A kereszt, ahogy nézem. Most hátulról? Most hátulról. Húzom, várjál! Laci azt is tudja. Jó? Simán megáll. Ugye, a jobb első fog, én úgy jöttem az a Besztercebányáról a nagy polszkimmal. Jó, van fék. Ezt ki fogod bírni. Hogy mondod, Mika? Ellenkormányozni kell ki. Egy kör van. Na mi legyen? Ezért van 2. Halló, itt vagyok. Egy legyen. Még egy kicsit légtelenítsük a féket. Milyen? Miért? Pumpálj! Ez Ágyferi nem így mondja, de én megcsinálom. Kiül bepumpálni. Bence. Mondani valaki elmegy, kézilabdás élsportoló. Igen. Én. Na, akkor pumpa. Neked tapsol a fél ország? Nem. Pumpa. Báljon, megy a bál, megy a jó. Jó. Jó, engedd vissza. Egyik kör van, az lelégtelenedett itt fönt. Nyilván ez még nem azt jelenti, hogy fogafék, csak valamennyire felkeményített, a másik nem. De közben az akkumulátort kicsit töltöttük, úgyhogy megpróbáljuk indítani, megnézzük, van a szikra, stb. Úgyhogy ez most így a Szólj, hogyha... Próbáld! Ennek mely? Automata szivatós, igen. Csináld már. Tényleg ne sokat beszélj! Golfmotor. Jó, várj! Kompresszió van. Ez itt laza. Hát ez nagyon alacsony fordulatszám egy indításhoz. Igen. Innen csoda, hogyha elszokja. Szerintem szar. Figyelj, mi lenne? A bikárnak. Vegyük ki valamelyik lakóautóból a lakótérnek az akkumulátorát. Még egyszer próbáld. Van itt a faluban biztos. Sajnos már nincs. Jó. Nagyon meg van honolva a henger, azt letapad. Göbi, mi az anamnézis? Fölkeni! Nem gondolnám, hogy az új aksi szar. Valahol ezért rossz a test, hogy valamilyen. Mi lenne, hogyha még tovább tartanánk ezt az aksit a töltőn? Nem. Ez egy új akkumulátor, Laci. Meg kéne mérni. Ennek úgy meg kéne forgatni. Hozd a múltit, nézzük a kapocsfeszültséget. Jó, indítás közben nézzük meg a kapocsfeszültséget. Ja. Terhelés alatt megnézzük a kapocsfeszültséget, mert szerintem nem esik le egyszerűen. Valahol rossz az érintkezés, akár a testponton vagy valahol. Tudás az itt van. Köszönjük szépen. Lassan forgat. Azt tudjuk, hogy az autónak az volt a problémája, Once hogy more, please. egyik pillanatról a másikra megállt. És most elkezdtük leellenőrizni, ugye mi kell ahhoz, hogy egy motor járjon. Kell hozzá szikra, meg kell hozzá üzemanyag. Szikra van.
és most próbálunk üzemanyagot rakni bele úgy, hogy kihagyjuk a rendszerből az üzemanyagtankot és az üzemanyagtanktól a motorig vezető vezetéket. Brinkmann doktor most éppen egy gyöngét kolonhidroterápiával próbálja meg hátulról etetni megtölti az úszóházat benzinnel, de na meg is van. Melyik az a nőgyógyász, aki nem kíván rá maga is a a hegyről, hát ha elkapja. És ez a geragény is jó lesz az. Jó. Visszatoljuk, és ott kikanyarodunk arra felé. Mi megy? Persze, megyünk vele. Ezt a mossuk el lesz éved, nem lehet kilátni. Jó, várjál, telefonál. Tényleg? Az a legnagyobb baj. Hát hívok valakit. Igen? Engedd már a féket, vagy a kéziféket. Valamit engedj már ki! Jó lesz, jó! Kalinak van születésnapja, legyen neki öröm. Azt a nyugágyát, hova a gitárodat vigyázzal? A gitárodat! Ne, a nyugágyál van a baj. Ne zavarjon semmi, tekerd a kormányt! Tekerd ki. Szedd alá! Kormányzál nincs? Nem abban az irány. Milyen finom hallod? A BMW-ben erősebb. City servo. Az baj, hallod, az baj, hogyha finom. Gyere már! Akkor ott tanul valami nagyon Teker. Vigyázz a csajajjal! Ezt felrúgtad! Mit csináltál? Mit segkedjél? Szeretettel üdvözöljük a helyi rendőrös, minden kedves dolgozóját. Kettes kuplung, Laci! Meg lesz ez, te! Jól. Gyere már, na! Nyomd a gáz! Mit csinálsz? 2 kuplunk. Hát abban van, semmi nem történik. Akkor engedd föl. Jó, állj! Gyerekek! Menj. Semmi nem történik. Hát de még nem is vagyunk ott. Idáig forgott a motor. És mit rontottál el? Menjünk, toljuk vissza, itt az udvarban. Megint. Te beülsz a motortérbe. Ugye, hogy fújjam a féktisztítót. Na ezt ugattam meg egy fél órá is. Valaki mondja nekem, hogy hol kell. Te ráálltad a gyújtást amúgy? Nem. Nem akad rá a gyújtást? Te parasz, te! Mekkora Akkor próbáljuk meg még egyszer. Mi? Jó, hogy az írás tudod. Nem adta rá a gyújtást, de tényleg? Ennyire se vagy Tóbiás, nem lehet. Meg jó, elég. Jó, elég. Add rá a gyújtást. Most elkapja, figyelj. De utána előveszem azt lesz. Volt már ilyen. Figyelj, csík! Csík! Hogy ütöttétek el a csíkot? Az úgy volt. Na! Ott van meg! Gyere le! Adom, gyere! Állj meg! Állj! Elmegy a boltba. Várjál, hagyd kapja föl! Ha a biztonsági ára, akkor menjen. Nézzük meg! Nem! Nézzük meg! Hát szerintem igen. Elég szarul néz ki. Itt van benne valami. Van. Megy bele. Jó ez! Megy vissza! Nem! 5 éve áll. 5 éve áll. Menjél vele fölfelé, hogy lefelé, ha megáll, tudjál gurulni. Lámpát! Beülök beléd, Laci! Gyere! Ha lerobbanunk, ketten halljunk meg. Nagyon füstöl, nézz hátra! Motor is ki van szakadva. Ezen érdekes lesz menni Polgárig, aztán Budapestig. Ez nagyon füstöl, úristen! Ez motorgenerál, hallod? Rossz.
Van ott kamera? Van, Nem. van, Peti. Vagy mi a Mika? Megfordulok, úgy állod be. Ég le a dzsuvál, mi kérem önök. A kartepcső nincs rádugva. Hát ez úgy eszi az olajat, meg öli. Lehúzott kartárcsővel így füstöl. Állok rajta. Ott van egy tojás benne széttörve. Jó helyen van. Engem még a fék mindig. Jaj, már bekívott is. Azzal kell foglalkoznunk. Kartepcsöveket visszadobjuk, nyilván akkor nem fogja szórni az olajat. A motor kopott. Azt most hánytuk oda a tűzfalra azt a Most. És figyelj, ez... Tudod, ekkor a kártergáza van? Menet kész lesz. Egy tartálhajónak. Tehát ezt elvisszük? Igen, csak Persze. mondjuk így 50 km-enként az olajszintet ellenőrizni kell. Nem fogja meghosszabbítani az utatokat holnap, hogy 50 km. Az enyémet biztosan nem, engem nem érdekel ez a Warburg. Laci már hívogatja a hínárhajót, azt elmeséli neki, hogy kell meggyűrűzni a 4 ütemi Warburg. Laci, örülj már egy kicsit a Lacinak. Én intéztem el neki, én örülök neki. Mi történt ott? Boldog vagy? Hát nagyon. Ez kérlek egy Warburg, ami igaz, hogy átkozottul kopott a motorja. Most kéne vele a metabond. Az. Ebbe? Ebbe tudod mi kéne? Cement meg víz. Csak hogy jó lesz ez, meg kell gyűrűzni. Összekerül az a karter cuccos, akkor... Akkor ezt minden motor Akkor nyeli ezt be. minden motor is még jobban fog füstölni. Igen. Figyeljetek, szerintem polgári 4 pápát választunk. Simán. Meg kell gyűrűzni a szeló. Ez meg kell gyűrűzni, ez kész. Jó nagy gyűrűvel, hogy ne kelljen dugódni. Ott fönt, amikor fékeztem, hogy fölkoppantak a dugattyúk a hengerfalon. Én indultam, akkor meg a hátsón. Magyarán akkor most amit lehet rakni még rendbe, és aztán holnap ennek nekivágunk. Igen. Itt nincs valamit rendben rakni. Igen, ez rendben van. Fel kell fújni a 4 kereket, az go. Öntögetni bele az olajat. Halkan jegyzem meg, hogy a fék az nem egy ilyen rámenős, rábeszélős dolog, ami benne van, hanem... Hát ez megy a sor végén. Hanem könyörgős. Ez megy a sor végén, hogy koppanjon a buszon, hogyha... Azért menjen elő. Nem, utolsó, a f***om se fogja nyelni ezt a szart. Miért füstöl? De? Ez nem füstöl, ugye? Nem. Az nem tudom mi az ott. Azért 12-es dörzsi szíve csak bedugul a kipufogóba, mielőtt elindulsz. Na, figyeljetek. Próbáljuk meg már beindítani. Nem fog. Próbáld meg átforgatni, lehet, hogy most ez Hát nem, szerintem nem fog. Próbáld meg, mert most már fent van a benzin. Srácok, azért jöttünk, hogy beindítsuk, beindítottuk. Holnap elvisszük magunkkal, valószínűleg jó pár epizódban fog még szerepelni, hogy majd szívunk vele, mert... Az AC jó, az önindító lesz szar. Igen, azért még hajt tartogat nekünk meglepetéseket, valószínűleg iratkozzatok fel, jövő héten is, jövünk jövő héten Pécs lesz a soros, azért ott fogtok látni érdekességeket, hogy mindenképp tartsatok velünk, szavaztok. Majd a Hévízi út, majd a hínálhajú. Ott könnyen. Nem, a hínálhajú fogja. Nem mondjuk neki tényleg. Persze. Figyelj, lehoztuk a Warburgot, jó volt. Még jó volt. Lehoztuk, diagnosztizáltuk, önindító 11 pár volt a kompresszió. Ennyi. Hova tűnt? Kiloptad a kompressziót? Ennyi. Hínár? Úgyis egy 2 üteműre cseréletben, nem? De. Szia Tóni, szia hínárhajú. Ezt viszi nektek Laci. Jó munkát! Jó munkát! Az az igazság, hogy szerettem volna megszabadulni ettől a szartól, de mivel nem kellett senkinek, ezért azon gondolkoztam, hogy hogyan fogjak egy olyan balekot, aki ezt elvisz innen. És akkor gondoltam a Speedzorra. Laci, milyen jó, hogy vannak még jó emberek a földön, nem? Véletlenül hallottam, hogy mi történt. Az igazság, hogy vannak fizetett trollok a mi műsorunkban is, és neki nem ez a véleménye, hanem ő őszintén jót akar nekünk. Én hiszek egyébként a keresztény demokráciában és az őszinte szeretetben. Ugye, Göbi? Yes! Kontaktibát próbálnak javítani. Hogy legyen rajta minden, mert a P-rendszám az nem azt jelenti, hogy Corben Dallas világjegy, hanem az azt jelenti, hogy a közúti forgalomra alkalmas gépjárművel kimehetünk műszaki vizsga nélkül. Tehát nekünk az rettentően fontos, hogy ez az autó a közúti forgalomra alkalmas legyen. Legyen működő fék, világítás, stb. Most azon dolgozunk. Tehát a P-rendszám... Dolgozzunk! Ezt hallottátok, ugye? Dolgozzunk! 3 éven mondtam. Hát... Ahogy voltunk az autósboltban, ugye Göbi? Igen. De Göbi, figyelj ide! Nézd meg a combomon, megmondom őszintén, a péniszem vastagságával vetekedő erek dagadnak már, annyit pumpáltam azt a féket, de most ez mindegy. És... Na nézd meg most a
Ugyanolyan gyorsan villog? Hal? Most a jobban. Ez borostyálsárga. Hibátlan. Jaj! Le tudod tolni? Officiál. Bocsánat. Ha tetszett a videó, nyomj egy lájkot és iratkozz fel, hogy ne maradj le semmiről. Ha pedig valami menő speedzónos cucc kell, akkor irány a webshop.